Para. Para. Nézzük, így mit csinál, hogyha... Hogyan? Így. Nézzük, így mit csinál. Tulajdonképpen semmit nagyon. Mi van, hogyha így virágítok, és arról van, hogy így. Egyből olyan, mint egy zebrába, de mi van, hogyha füvet akar? Füvet. Itt alul akarom megvilágítani. Ez para. Apa, konkrétan ennek a akármicsodának a szélét világítom, és látszódnak a szállak. Igen. Beteg. Hogyan néz ki amúgy a izén? A szőrrel. Milyen a póló, várjatok. Srácok, most levesszük a pólót. Nem akarom mutogatni a tesztemet, de nem is mutogatom a tesztem. Csak muszáj lesz ezt így megcsinálni. Csicsip, hol a csicsip, nem látszódok. Miért nem látszódik a csicsib? Nem, a cicit azt nem látja. Most a lányok meg jönnek, hogy akarnak feleségül venni. Az igen. Apa, létrehoztam egy kézi elemlámpát. Létrehoztam. Igen, gyere be és nézd meg. Hol a víz? Megnyittam. Ja. És Ittam. és ilyenkor most folytatod bele a vizet abba? Teljesen tönkre menjen? Nem, apa, nem, egészet megnyittam. És miért nincs rajtad póló? Mert meg kellett csinálni ezt itt. Ja. Jó. Felkapcsolom a lámpát, nem? Kapcsolt fel. Igen, így. Srácokkal úgy ennyi lett volna a videó. Többet nem tudom, hogy még mit világítsuk, vagy várja, még egy dolgot tudok. Ide ragasztódna, így. No! Oh! Oh! Az igen! Oppa, gyere, ezt meg kell nézned. Értem, oppa, hogy nem rolgasz, de ezt meg kell nézned. Mi van? Ez megint eltűnt. Várjál, segítek neked. Tehát világítom neki innen is. Ez így meg sokkal rosszabb. De oda néz, mit csinálsz. Közelebb tett, mint a ráfektetnéd. Apa, azt kapcsolódik. Apa, ilyen kis fehér pöttyök jelentek meg. Hogyan? Igaz, srácok? Igaz?
Mondom, fehér pöttyöknél jelentek meg. Látom. Az igen. És ez úgy jó, hogy ezt lerakod fixen, rárakod, és akkor itt tudod finoman. Nem látszódik semmi. Mennyi lett volna a srácok? Az igen, az ott mi volt? Ezek szörcslának, ahogy vagy mik? Nem tudom, hogy azt tudom, hogy jót nézek el. Miért? Egyetlen apa, tipi. Ó, mint a szejtek lennének. Meg ezek ilyen erők, nem? Benne. Nem tudom, csak nem látszódik. Most meg pont nem látszódik. Figyelj. Ja, hogy ott nem látszódik. Látom. A srácok is látják, ahogy élőben sokkal életünk. Van benne piros is. Tényleg. Kipróbáljuk? Mit? De nem erre rácepegtetve, hanem hogy ide egy-két szeppet, és ez a blokk. Ez konkrétan a blokk. Az a vonalkód. Ez, igen, de a blokk az a... Apa, de miért nem próbálhatjuk ki? Mert nem szórakozunk vele azért. Apa, nem fogunk szórakozni. De ez pont szórakozás. Egyetlen egy szeppet. Léci. Léci, apa, egyetlen egy szeppet.